Na hát, sziasztok, én itt HD-ben Hétzel lennék, és ha igen, jól látjátok, ez itt a Batman, a Lego Batman. Hát igen, eljött az a nap, hogy én ezt most megmutatom nektek unboxing videóba, magyarul kicsomagolom. Most igen, estére értünk haza, most vettük meg. Hát igen, én itt már útközben nem bírtam ki, és itt már elkezdtem egy kicsit szedni. Igen, hát van magyar változat, PC-re vettem, mert hát miért ne? Mert hát a PC az nagyon jó. Hát így néz ki az előlapja. Remélem jól látszódik, nekem nagyon bejön. És akkor elővesszük a kamerát, vagy a telefonomat. És hát várja, ez hogy van? Ja, jó van. És akkor itt van, hogy Gotham City darabokra humlik, igen. Hullik. Azt én nem biztos, hogy látjátok, de ráközelítek. Sőt, nem is kell. Akkor csak olvasom. Játsz Batmannel vagy szárnyas több száz barátaival, Robinnal, és harcolj, vezess, építs velük. Ó, de jó. Gotham City utcáin. Ó, de jó. Ezután játsz végig történetet Batman ellenségei nem, tök mindegy, hogy végül is jó játék lesz, azt kell tudni. A jó sem pianet, de a gonosz sem. Az jó. És ennyi a magyar. Azt hiszem. Hát, hogy bemutatja itt a Batman mobilt. Végül is olyan lesz, mint a South Park most, ugye, de... Na, hát ez is Lego, de mindig ugye más. Persze. Hát itt minden van. Hát én nem vagyok azon, hogy Batman sztoris, csak hát azért Legóban nem akartam egy Lego Friends-et venni, meg ilyesmit. A másik választásom az 5000 forintos lett volna, hát azt nem akartam. Az a Marvel lett volna. Most feltöltöm telefonommal a videót, még most este. Ezt gyorsan felrakom, és a másik csatornámon mondom, azt menjetek fel rá, mert nagyon kevesen mentek fel. Ott csak 4 feliratkozóm van még, de tök mindegy. Holnap, igen, na, mindenbe belekezdek, hogy már megvan a Fraps, ez így majdnem egy fél órás, holnap egy ilyen jó fél órás Batman részt fogtok látni a másik csatornámon. Miért? Mert én akarom. És ha ti akarjátok végigjátszást, de szerintem akartok, mert hát miért is ne? 7 éven felülieknek ajánlott. 12 vagyok, amúgy nem 13. Egy kort most elcsesztem. Nem, tök mindegy. Ja, igen. Hát mit kell mondani? Van magyar változat, aminek nagyon fogok örülni. Itt az előlapon látszódik. Batman, Robin Hood és Joker a legjobb arc. Nem. Hát itt írja, hogy Windows-ra is jó. És még DVD-re is. Magyarul, ha az a se útközben jutott eszembe, amikor jöttünk haza, hogyha elveszik tőlem a gépet, akkor tudom PS3-on is játszani. De akkor nem lesz ugye sajna úgy végigjátszás, vagy minden, csak játszok vele. Hát igen, ennyi. Akkor nyissuk is fel, elértünk oda. Oszta! Na ide, az a friss szag. Szag, igen. Hát igen, de miért van ilyen közel? Istenem. Látjátok, itt a CD, azt majd beteszem mindjárt. Hát igen, itt egy kis útmutató. Ez most kötelező lesz nekem elolvasni, mert hát miért ne. De nem is akarom, hogy ilyen nagyon hosszú legyen. De hallod, ez nagyon kemény ilyen. Jól, én mesélok. És itt van, de lezárom, mert nem akarom, hogy koros legyen első nap.
hogy megkapom már poros. Na, hát akkor igen, itt leírja, hogy milyen nyelv. Aha. 32. oldaltól van magyar változat. Az úgy jó. Itt van 35. Vagy 32. Hát itt persze, ha majd valami bajom lesz, hát akkor majd elolvasom, de hát itt van, hogy például mozgás balra, jobbra, le, fel, le, V, vagy VASD, igen, minden, csak rossz sorrendben mondtam, de tök mindegy, ugrás szóközzel lesz, ballergér gomb támadás, cselekvés, építés. Igen, ezt majd el fogom olvasni persze. Váltani majd F-fel kell. Minden meg lesz itt, gyerekek. Xbox 360 kontroll. Minden, halljátok, minden megvan. Tök mindegy. Hát akkor már csak örülni kell neki, hogy megvan. Én pénzemből lett, magyarul saját pénzből vettem meg. Hát igen. És hát akkor itt a CD. Berakom. Hát akkor hogy kell kivenni? Na. Így néz neki a CD. Nagyon szép. Kinyitjuk a laptopnak a... Várjatok, be kell kapcsolni a gépet is ott. Azt hiszem, addig is ha bekapcsolódik, addig én vagy megállítom a videót. Na, itt is vagyok, közben betöltött. Igen, csak azon gondolkozok, hogy itt hogy kell kivenni. Vagy... Mit nyomjak meg? Hát én itt el leszek. Aha. Mit kell megnyomni? Ez valami kártya. Na, jaj, megijedtem. Be is rakhatjuk a CD-t. Fú, de izgalmas. Oké. Hú, ezek a hangok. Működik. Exefuttatás. Telepítés. Lego Batman ott van. Most itt mi van? Igen. Hát itt persze így megy a CD. Telepítés. Igen. Jaj, kétszer véletlenül. Igen. Magyar. Hát itt szépen. Közben itt tovább. Elfogadom. Tovább. Telepítés. És akkor innen már csak a csíknak kell végigmenni. Itt van a honlapjuk. Legalább könnyebb lesz felmenni a YouTube-ra. Nagyon jó. Legalább most megmutatom azt a mai videómat, amit ma csináltam, igen. És hát ilyen 14 perc lett, Hunger Games. Hát na, van hangom, zene is van az elején még. És hát innen meg csak be kell tölteni ezért. És mi van? Na, végre. Jaj, nem azt akartam megnyomni. Halljátok? Úristen, 5 megtekintés 6 órája. Ez így zúg? Közben itt elindítottam a videómat. Na hát, sziasztok, én itt védelmen. Igen, és még egyszer mutatom, ez itt a csatornám. Itt van a... Most nem szélek, még kliens is adtam. De miért zúg ennyire? Ez így nekem nem tetszik. Halljátok? Várj, most ide teszem.
Na, hát most tök mindegy, de... Egy telefonom is remeg. Jó, akkor... Na, így. Hát úristen, rezeg a gépem. Azt a... De gondolom a telepítés miatt nem lesz itt semmi baj. Elbírja meg minden. Ó, már ott is van a Lego Batman. Az úgy jó. Ezért most már feltesszük 10 óra. Úristen. Nagyon menő. Vok. Igen, és szerintem ennyi ez a videó, mert hát lassan megvan 10 perc, úristen. És ugye, még egyszer mondom, tessék átmenni a másik csatornámra. Ott van a gameplay, mondhatjuk úgy gameplay csatornám, csak más névvel, nem. Ott vannak a játékok is, itt lesznek a challenge-ek, meg az ilyesmik, mert ugye ezt telefonnal tudom venni. Csak ennyi. És szerintem ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, dobjatok rá egy lájkot, én itt HD lettem volna. Sziasztok! Minecraft! Kocka vagyok!